Isten adjon a nyíló tavaszon a virágzó zöldelő fák között sok örömöt, felfrissülést az útravaló nézőinek. Húsvét környékén az élet zsendülése, megelevenedése, megújulása reménytelibbé teszi az életet. De sajnos azt kell tapasztalnunk, hogy önmagában a tavasz, a hosszabbodó napok, az egyre több eleven zöld szín sem tudja teljessé tenni az életünket. Jól látható ez abból, hogy vannak, akik éppen ebben az időszakban omlanak össze, keserednek meg, vagy éppen tör rájuk a jövőtől való valami érthetetlen félelem. Húsvét számunkra, keresztjének számára nem csupán a teremtett világ megújulása fölötti örömet jelenti. Nem csak a böjti időszak vége feletti örömöt. Jól lehet magyar nyelvünkben, mintha a húsvét csak erre utalna. Na végre a hosszú böjt után szabadon vehetünk magunkhoz húst, sonkát, s mindent, mi szemszájnak ingere. Húsvét számunkra Isten életigenlését jelenti. Ha valaki, akkor a Szentisten nyugodtan mondhatna nemet az emberi életre, hiszen ellene lázadunk, gúnytűzünk belőle, hátat fordítunk neki, de Isten ennek ellenére is mindenképpen igent akar mondani az életünkre. Igent akar mondani életünkre a szeretetével, jóságával, türelmével, békéjével, reményével. Igent az életre. Az életre kimondott nem az Isten ellenségétől származik. Bármilyen formányban is jelenik meg ez a nem. Legyen az betegség, legyen az gyilkos indulat, vagy akár kényelemből, önkényből kimondott nem egy életre, ez mind Isten ellenségétől származik, aki embergyilkos volt kezdettől fogva. Ezzel szemben Isten, aki teremtette az életet, meg is akarja tartani. Ő mindig igent mond ránk, mindig igent akar ránk mondani, és az életünkre. Egyszer mondott nemet az életre, a Golgotai kereszten. Ott mondott nemet a fia életére, hogy fia élete árán igent mondhasson mindannyiunk életére. És az élő Isten igent akar mondani ma is ránk, az életünkre, de nem csak ebben a földi világban, hanem az örökké valóságban is. Ezért készítette el a feltámadást. Azzal, hogy a tavasszal kizöldülő növényzet a bomló virágokkal újjong a megújuló életnek, azzal csak halvány előképét adja annak, ahogy majd Isten az enyészetből újjáteremti az életet, az életünket. Húsvét a feltámadás, az újjáteremtés ünnepe. Először is Jézus Krisztus, az Isten fia feltámadásának, és annak nyomán a mi feltámadásunknak ünnepe. Ünnepeljük ennek örömével húsvétot és a húsvét környéki időket, és azt az Istent, aki az örök húsvétot szerzi nekünk Jézus Krisztusért, aki ma is és mindig életet akar mondani ránk.